Sziasztok! Én Nina vagyok, 18 éves, Budapesten lakom, fodrász leszek, egyszer talán. Ez a te hajad? Tessék? Ezt te csináltad? Nem te csináltad? Igen, ezt én csináltam. Színezés. Saját, de rózsaszín akar lenni, csak nekem előtte vörös volt hajam, és ilyen izé lett a szőrkötéstől. Úgyhogy még nem teljesen, de vagy jó lesz. Ha esetleg én javítok, akkor az is látható lesz, hogy szépen lassan újra színezem a hajam. Igen, ez fontos momentum. Igen. Miért van szükséged a fogyásodhoz erre a programra? Miért nem tudod megcsinálni? Motiváció. Motivál az a több ezer ember végül is, aki olvassa. Szeretnék róla írni is, hogy sikerül, mint sikerül. Azért szeretném bekerülni, mert szeretném megmutatni, hogy meg lehet csinálni, úgy, ahogy az Adinak is sikerült, a Bibinek is, meg az Erikának, meg a többieknek, akik még gyakran csinálgatták maguknak. De engem az motivál, hogy többen olvassák, hogy ők bíztatnak. Szóval ez így szerintem tök jó. Barátod mit szól ehhez, hogy... Ő támogatja, neki tetszik. És életében először azt mondta nekem, hogyha bekerülök, akkor eljárva nem futni. Szóval pedig ő soha büdös életben nem mondott ilyet, hogy ő futni megy, főleg nem velem. De most lehet, hogy összejön. Hány kiló fölösleg van rajtad? 53 kiló szeretnék lenni, szóval egy olyan 8-10 kiló. Ha nem kerülsz be, akkor mi lesz? Akkor is elkezded? Akkor is elkezdem. És akkor is végigcsinálod? Igen, ott egyedül az, hogy a kaját magamnak összeállítani, mert az edzés az összeválogatom, hogy mit, hova, miért. Az egyedül a kaja az, ami kicsit neccesen lesz. Mióta olvasod a blogot? December, január. Akkor találtam rá. Keresgéltem a blog.hu-n, és akkor úgy találtam. Kerestél diétákat, vagy? Nem, fogyok ide blogokat, mert én kíváncsi voltam, hogy az emberek hogy fogynak maguktól, meg hogy dokumentálják, csak az a baj, hogy mindenki abba hagyta így 4-5 poszt után, vagy pedig a legutolsó edzés ez ilyen júniusi volt, aztán így nagyon nem találtam benne érdekfeszítő dolgot. Találtál használható információforrást? Egyébként, hogyha fogyni szeretnél, és leülsz a gép elé neten? A blogodon kívül, vagy máshol is? A blogon kívül nyilván. Hát számomra hasznosak nagyon nem, szóval ez a Norbiadi, meg a többiek azok úgy nálam így elfelejtődnek. Mert? Drága, és szerintem felesleges. Ott a torna része az oké, de az, hogy én most diétás kakaós igen, vagy diétás spagettit tegyek, az kicsit bizarr. Ez annyira diétás, mint most a Milkából gyártanának lightot, szóval nem tudom. Mi volt az a plusz, vagy az a plusz löket, amiért te igazából úgymond kvázi vállalod magad túlsúlyosan is a blogon, arccal, bikiniben, holott az a nőknek azért az egy elég komoly komplexus, nem? Nekem végül is nem, mert ez olyan, mint amikor valaki fehér nőkben, és akkor sikítozik, hogy ne lássa senki, de a strandon mutogatja magát fürdőruhába, ez egy hasonló szerkezetű dolog. Mert végül is itt nem azért mutogatom magam, hogy hú, de jól nézek ki, és hogy én megmutogatom magam, mint a Playboy magazin címlapján lennék, mondjuk ő az egy erős túlzás, vagy valami hasonló. Hanem meg akarom mutatni, hogy én is át tudok alakulni, mert én soha nem voltam sovány, szóval az nálam soha nem volt. Mindig ilyen kerekebb voltam már kicsinek is, és igazából szeretném megnézni magam, hogy néznek ki soványabban, vékonyan.